Szeretném megkérni a kedves testvéreket, az atyákat, a kisebb atyákat nyugodtan helyet foglalni. Őszintén szólva hozzáteszem, hogy egy kicsit izgulok, mivel hogy nem vagyok hozzászokva ilyen helyszínhez. És úgy érzem, hogy számomra ez egy nagy isteni ajándék, isteni kegyelem, hogy 25 év után itt lehetek újra, és hálát mondhatok a Jóistennek a papi hivatásért, és hálás vagyok, hogy együtt megköszönhetjük a Jóistennek az elmúlt 25 évnek a kegyelmeit. Hálaadó szentmisét celebrálta Csicsó János papi szolgálatának 25 évért a pécsi bazilikában. Az angliai főlelkészt egykoron Pécset szentelték pappá. Az elmúlt negyed század kegyelmeit köszönte meg. Személye abban is jelentős, hogy kapcsolatot tartott a kinti magyar közösségek és az anyaország között. Ezért a szolgálatért pedig nem lehetünk elég hálásak, mondta köszöntőjében Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár. Csicsó János atya élettörténete is azt gondolom, hogy jelképes, mert ő Bákó megyében született, Csángóföldön, Forrófalván és Nagypatakon nevelkedett fel. A csángók híresek arról, hogy nagyon-nagyon ragaszkodnak a magyarságukhoz, és ragaszkodnak a katolikus, római katolikus hitükhöz. És nyugodtan megkockáztathatjuk azt a kijelentést is, hogy a magyar egyház nagy bajban lenne, hogy a csángók nem adnának ilyen sok gyermeket papságra. Így tette ezt a Csicsó család is, és Csicsó János éppen 25 esztendővel ezelőtt itt ebben a székesegyházban vállalta a papi hivatását, és így szentelték fel. Főtisztelendő János atya, Krisztusban kedves ünneplő testvérek, a hálaadás, a köszönet egy egyszerű dologért, egy pillanatért, egy találkozásért, 25 esztendőért, egy életért, mind az emberi szívnek, az emberi életnek a legfontosabb hozzáadata. Ki önmagában ad hálát, és hogy hallottuk az elején, másokért ad hálát, akiknek köszönetet mondhat, és mi érte adunk hálát, hogy együtt ünnepelhetünk, együtt lehetünk. János atya 25 évvel ezelőtt szentírási mondattal próbálta a szívét, lelkét, mélyét, a Krisztustól megszólított és kimondott igényét, mint egy meghatározni. Nem ti választottatok engem, hanem én választottalak benneteket, és arra rendeltelek, hogy menjetek, teremjetek gyümölcsöt, maradandó gyümölcsöt. Egy különleges életmód, életfeladat, külföldön szolgálni a magyar keresztény közösséget. János atya szavai, most a mi feladatunk, hogy hidakat építsünk a nemzetek között. A misszió idegen világban Isten és ember szeretetének otthonát megteremteni. Csicsó János atya a pécsi egyházmegyében több településsel látott el szolgálatot, majd innen Londonba vezetett hivatása útja, ahol az ottani magyar egyházközséget, gyülekezetet szolgálta, tette hozzá a politikus. De nem csak a katolikusokat, hiszen aki ismeri a magyar diaszporát, az nagyon jól tudja, hogy katolikusok, reformátusok, evangélikusok, mindenki vasárnaponként találkozik a Szent István Magyar Házban, és vesz részt a Szentmisén. Ha ő nem lenne, akkor a magyar közösségnek a megmaradása is nehezebb lenne. Hoztam egy kis szemléltető eszköz. Ez egy kis csengő, amit Londonból hoztam. Ezt a csengőt, csak próbálom ezt szóval, hogy felvenni a mikrofonnak a tempóját. Tehát ez a kis csengő egy olyan harang, kvázi egy harang, amit mindig használunk, amikor
Londonban, a Szent István házban nincs templomunk, viszont van egy nagy termünk, amit úgy hívunk, hogy Vincenti Viboros, Vincenti terem. Az első emeleten van a házi kápolnánk, amelyre Cserháti Ferenc püspök atya, aki a magyar diaszporában élő katolikusoknak a püspöke volt, aki egyszer úgy fogalmazta meg, hogy a Szent István házban Londonban ott lakik egy állandó barát, az Úr Jézus Krisztus, aki jelen van az oltári szentségben. És az első emeletről mindig úgy kísérjük el az oltári szentséget, az Úr Jézus Krisztus a vasárnapi miséhez a nagy terembe, hogy ez a csengő, ezt a csengőt a kis minisztránsaink viszik, és ezzel jelzik, hogy az Úr Jézus Krisztus megérkezik. A politikus közel egy évtizede ismeri Csicsó János atyát, ugyanis, mint mondta, ő képviseli a diaszpora magyarságát a papi szekcióban a Magyar Diaszpora Tanácsülésén. Ezen kívül pedig többször volt alkalmunk itt Magyarországon és a világ különböző pontjain is találkozni. Nekem rendkívül szimpatikus az, hogy ő tényleg az élő egyháznak a tagja és a papja, mert személyes habitusával is megfogja az embereket, különösképpen a fiatalokat és a gyerekeket, és hétről hétre a templomba vonzza őket, és odafigyel arra is, hogy ne felejtsék el az anyanyelvüket, a szokásaikat, a magyar identitásukat. A Szent Mise véget ért, menjetek békével!